Zelg Zoltán, mese a legokosabb nyúlról. Egyszer volt, hol nem volt, túl a hegyen, túl a réten, egy kis erdő közepében, az erdőben egy tisztáson, fűszálakból vetett ágyon, ott, ahol sosem járt ember, s egy farkas a polgármester, ahol 1000 róka túr, ott lakott egy kicsi nyúl. A kis nyúlnak háza nem volt, szeme 2, orra 1 volt, hosszú füle, kurta farka, semmi furcsa nem volt rajta. Egyszer volt, hol nem volt, egyszerű kis nyuszi volt. Szarvas és őz jó barátja, minden madár jó pajtása. Így éldegélt békességben a kis erdő közepében. Így éldegélt, amíg egyszer meg nem halt a polgármester. A bölcs farkas, s eltemették, megsiratták, mert szerették. Az állatok összegyűltek, egy tisztásra települtek. Éjjel-nappal tanakodtak, polgármestert választottak. Róka mondta, róka legyen. Szarvas mondta, szarvas legyen. Ősz kiáltott, őzön a sor. Teli faág, teli bokor, madár ült minden ághegyen, s kiáltozták, madár legyen! Addig-addig tanakodtak, a végén majd hajba kaptak, míg egy nyúl szólt. Most az egyszer, nyúl legyen a polgármester. Erre elkezdtek kacagni. Nem tud az mást, csak szaladni. Az árnyék is megkergeti, úgy megijed hideg leli, ha ágzörren, rögtön szalad, vagy meglapul a fű alatt. Most legyen okos az ember. Ki lesz itt a polgármester? Szól a bagoly az ághegyen. Az a fontos, okos legyen. Akár bátor, akár gyáva, ész legyen a kobakjába. Mind így szóltak, okos beszéd, próbáljuk ki eszét? Igen ám, de hogy próbáljuk? Már is szólt a bagoly rájuk. Aki becsapja a rókát, az kiállotta a próbát. Rajta szarvas, rajta őzek, lássuk, ki lesz a legbölcsebb. Ki tud győzni az észtornán, ki tud kifogni a rókán? Előbb az ősz került sorra. Ide figyelj, ravasz róka, felhők közt lakik az égen, soha sem járt erdőn, réten, mégis ő növeszt fűszálat, zöldbe borít bokrot, ágat. Nevet csak ezen a róka, ez aztán a nehéz próba. Jobban tudom, mint te magad. Mi volna más, ha nem a nap? Most a szarvas került sorra. Én aztán megfoglak, róka. Nincsen lába, mégis szalad, de mégis egy helyben marad. Megint csak így szól a róka. Ez aztán a nehéz próba. Jobban tudom, mint te magad. Mi volna más? Folyó, patak? Most a kis nyúl került sorra. Erre felej, ha tudsz, róka. Ha megfelelsz, most az egyszer, te leszel a polgármester. Nincsen szárnya, mégis repül, fákon, bokrokon hegedül. Ha nem repül, nincsen sehol, de mégiscsak van valahol. Nincsen szárnya, nincsen lába, mégis a világot járja. Töri is fejét a róka, ennek a fele sem móka. Hiába, no, nincs felelet, mondd meg, nyuszi, hogy mi lehet. Szól a nyuszi, figyelj, róka, hogy mi lehet? Mi más volna? Ismeri a nyár s a tél, mi lehetne más? A szél! Kis nyúl főzte le a rókát, ő állotta ki a próbát. Az erdőben akkor egyszer nyuszi lett a polgármester. Egyszer volt, hol nem volt, egyszerű kis nyuszi volt. Hosszú füle, kurta farka, semmi furcsa nem volt rajta.